döntött ebben a sorrendben, ahogy a neveket olvastam. Eddig sok jó és szép gyakorlatot láttunk, jó lenne, hogyha tartaná magát. Ezek sorához Csengeri Kálmán, és itt most mint válogatott versenyzőre gondolok, amikor szurkolok neki. És azért is, hogy ha valaki a felkínált lehetőséggel végül is élni tud, mint ahogy most Csengeri, az dicséretes. Különösen akkor, hogyha egy rontott gyakorlattal mutatkozik be, mint ahogy ő is tette a rontott 155-tel, aztán egy hosszabb húzás után a 155 is megvolt, és itt nem hagyja magát összenyomatni a súllyal, és a 160-at is teljesíti. Magyar versenyzőt szólítanak a dobogóra, válogatottunk negyedik tagja következik majd, Bökfi János. Három olyan pár van a mai este 11 indulójában, indulós mezőnyében, akik, hogyha ez egy hagyományos módon rendezett egyéni verseny lenne, akkor egy súlycsoportban kapnának fellépési lehetőséget. Bökfi párja a szovjet Kuznyecov. 162 és fél. Jó van, Jani. Jó van. 162 és fél kilogrammon mutatkozik be. Lendületesek a mieink. És ez azért lényeges, mert az osztravai világbajnokság után némi leengedés következik, ami azt hiszem természetes is, hiszen óriási edzésmunkát végeznek ezek az emberek a világbajnoki, szorosan vett világbajnoki felkészülés során. Jacsó készülődik, akitől azért ez derék dolog, hogy sérülése ellenére is viszonylagos felkészületlensége, mely a sérülésből adódik, ennek ellenére vállalta a válogatottban való szereplést. Tudva azt is, hogy a közönség ennél nagyobb súlyokhoz szokott az ő esetében, de a közönség hálás, ha jó gyakorlatot lát. Még akkor is, hogyha az nem 190, hanem csak 167 és fél kilogramm. De hát ezt a csakot gondolom nagyon sokan velem együtt erős idézőjelben értik. Következik Rumen Teodosier, Bulgária, első kísérlet. Felkészül Angel Gencsel. Bökfi, 170 kilogramm, második gyakorlat. A kép jobb alsó sarkában, hát talán mondanom sem kell, a súlyemelésben rutinos nézők számára a versenyző testsúlyát közli a komputer mindig. Nagyon rövid húzás volt, még egyszer kijöhet majd Bökfi. A bolgár Stoichkov következik, aki egy eléggé különleges egyénisége a nemzetközi súlyemelő életnek, hiszen eddig egy nagy versenyt tudott nyerni, a Vittóriai Európa-bajnokságot, de nagyon érdekes körülmények között úgy, hogy egyik fogásnemben sem volt az aranyérmes. Viszont az összetett elsőség hozzávándorolt.
itt most 165 kg-on mutatkozott be, és nagyon nagy erővel, akár csak a bemutatkozó gyakorlatánál, most a 170-nél is boldogult a súllyal Zdravko Stoichkov, akinek a súlycsoportjában még egy bolgár indul, Rumen Teodosiev. Jacsó József már kint a dobogón 170 kg-on. Ha már ez a vittóriai spanyolországi EB Stoichkov kapcsán szóba jött, akkor annyit ott 172 felett szakított Jacsó, és az a verseny 84-ben, tehát 3 évvel ezelőtt volt. Küzdőképes Jacsó, és nagyon nagy tapsot is fog kapni, és komolyan mondom, legalább akkora az öröm a magyar táborban, mint amikor a világbajnokságon Osztravában a 190-et kiszakította. Van szíve, pedig Jacsót valahogy nem erről ismerték elsősorban ebben a sportágban, de itt most világbajnoki ezüstérmeshez méltóan szerepelt. Már a dobogón Gencsev, akit eddig még nem láthattunk, szuper produkcióra készül, 170 kg-on szeretné megjavítani súlycsoportjának szakító világcsúcsát. Egy kísérletet már tett, mint az imént láthatták, 170-en, egy 10 kg-os ugrás után. A 160-ja az bomba erős volt, a 170-je bizonytalan. Az érvényben levő csúcsot honfitársa Gidikov tartja. Óriási dolog lenne ez, ha sikerülne az év végén világcsúcsot emelni. A 75 kg-os súlycsoportban tehát Angel Gencsev és a 170 kg. Megfogja! Fantasztikus erőben van! És ami sikerült Szöulban, Petrovnak és Varbanovnak, honfitársainak, két-két világcsúcsot állítottak ők ott fel, az sikerült Miskolcon, Diósgyőrben, Angel Gencsevnek is. A bolgár Gidikov 168,5 kg-os Szófiában elért világcsúcsát tornázta most följebb, másfél kilogrammal. Ott lebe.